Üdvözöljük bemutató kisfilmünkben! Ebben a videóban megismerheti egy felújítás előtt álló lakás bontását. A munkálatokat saját tulajdonú szerszámainkkal végezzük. Munkatársaink előre egyeztetett időpontban érkeznek a helyszínre. A videóban látható lakásban a padlóburkolatot, falburkolatot, válaszfalakat és ajzatokat beleértve előzetes kalkuláció alapján 177 négyzetmétert kell bontani. Ilyen mennyiség esetén minimum 4 ember végzi a munkát. A bontás 2 vagy 3 napig tart, falak vastagságától és tömörségétől függően. A munkálatokat hagyományos és elektromos bontókalapácsokkal végezzük, ezen kívül flexgépet, talicskát, vödröket és sittes zsákokat is hozunk magunkkal, továbbá egy csúszdát a konténerbe történő ürítéshez. A konténert megbízható külső cégtől rendeljük, ebbe kerül a téglát, betont és csempét tartalmazó bontási hulladék. Itt a parkettát már fölszedték korábban, de ha szükséges, akkor a faanyagok szelektív bontásában is tudunk közreműködni. Ennél a lakásnál betonvágást is alkalmaztunk a gépészeti csatornákhoz. Minden megbízásunk szerződéses alapon, számlával és építőipari felelősségbiztosítással kerül lebonyolításra. A bontási munkálatok végeztével ipari söprűvel takarítjuk fel a maradványokat a belső térben és az épület körül is, hogy az eredmény törmelékmentes legyen. Megrendelőnk csak a munka végeztével fizet, amennyiben meg volt elégedve. Régi ikerház felet újítunk fel, 70-es években épült, azóta nem nagyon nyúltak hozzá, úgyhogy a teljes gépészet és vízrendszernek a cseréje vált szükségessé, illetve pár válaszfal módosítás is lesz, ezért pár válaszfalat is bontottunk. Közelben a kerületben, Zuglóban szerettem volna találni egy csapatot, aki ezt a feladatot megoldja. Kisebb vállalkozásról van szó, ami ez a feladathoz megfelelő. Napi szintű kommunikációban voltunk, az árajánlatkérésre nagyon gyorsan pár napon belül reagáltak, azt átbeszéltük, szerződést írtunk erről, a vezetőség minden reggel kijött megnézni az aznapi feladatot. Az elvégzett munkával nagyon elégedett voltam, komplett dokumentációt kaptak, ehhez tartották magukat, pontosan dolgoztak, gyorsan dolgoztak, rendben tartották a munkaterületet, minden délután feltakarítottak, ami nagyon szimpatikus volt. Budapesten és Pest megye területén is vállalunk ilyen, vagy ehhez hasonló megbízásokat. Ha látni szeretné a többi munkánkat is, akkor iratkozzon fel YouTube csatornánkra, kövesse közösségi oldalainkat, vagy tekintse meg referenciáinkat a videó alatti hivatkozásra kattintva.